Jó estét kívánok! Ma esti híradónkban közeledik Magyarország soros EU elnöksége, amely 2024 második felében veszi kezdetét. Most kapcsoljuk brüsszeli tudósítónkat, Szepesi Bencét, aki a legfrissebb információkkal jelentkezik. Bence, mit tudhatunk a háttérben zajló egyeztetésekről? Tisztelettel köszöntöm a híradó nézőit. Brüsszelből jelentkezek. A következő programpontok fogják a soros elnökséget meghatározni. Az új európai versenyképességi megállapodás, az európai védelmi politika megerősítése, az illegális migráció megfékezése, érdemalapú kiegyensúlyozott és hiteles bővítéspolitika, stratégiai vitaindítások kohéziós politika jövőjéről, gazdaközpontú agrárpolitika, demográfiai kihívások kezelése. Köszönöm és visszaadom a szót.